Sziasztok, Pulius Tibi vagyok a Guitars for Cat-től, és egy vadi új fejlesztést mutatnánk be itt nektek a fejlesztővel együtt. Nyáron voltam egy zenei kiállításon, és akkor találkoztam a Bognár Electronics-szal, Bognár Pickups-szal, és innentől vedd át légy szíves a szót, hogy tulajdonképpen miről is van szó. Egyelőre csak egy Stratocastert látunk, de ez ennél egy kicsit bonyolultabb. Sziasztok, szia Tibi! Ez egy analóg, programozható gitárelektronika, ami ebbe a Fender Stratocasterbe lett beépítve. Kinézete teljesen úgy néz ki, mint bármilyen normál Stratocaster gitár, annyi különbség van, hogy a középső poti helyére van egy 12 állású forgókapcsoló, amivel be tudjuk kapcsolni, programozni, meg a beprogramozott hangokat előhívni. Most kapcsold is be, kérlek, a gitárt. Oké, tehát itt van egy off-roll, PR. Igen, ez a programozó mód, ilyenkor a telefonnal rá tudunk kapcsolódni, meg is kapcsolódtam is hozzá, és ha elmész az A-bankba, akkor szerintem az mond a legtöbbet egy ilyen rendszerről, hogyha meghallgatjuk, hogy szól, nézzük meg, hogy milyen hangok vannak benne. És ha jól látom itt, akkor elvileg itt akkor Stratocaster hangok vannak, ugye? Igen. Ugyanúgy jött állásúként. Jól hozza. Igen, és a következő bankba, hogy átmész, ott pedig ugyanezeknek a torzított verziója, ugyanis ebben van egy beépített torzító, és minden hang, amit most hallunk, az az erősítőnek a tiszta csatornájáról. Ja igen, azt még nem mondtuk el, hogy egyébként egy Marshall TSL 100-ashoz vagyunk egy tiszta csatornára bekötve, minden poti középen van, nagyjából treble, middle bass, illetve és egy pici kis zengetőt adtunk hozzá az erősítőből jövően. Most itt persze ezek beállított prezetek, de majd későbbiekben gondolom bemegyünk, és akkor megnézzük, hogy lehet ezeket állítgatni saját szájízre. Na nézzük meg akkor. Állatul szól. Tök jó. Ha tovább megyünk a C-be. Itt pedig Telecaster hangok vannak, és a köztes állásokban még overdrive. Ja, értem. Akkor nézzünk egy... Jó kis twangy középsőt, akkor torzítottakat kicsit később. Én elég nagy telés vagyok. Teljesen hozza. És akkor most a D-bankba elmész, akkor ott pedig Les Paulos hangzások vannak. Na nézzünk meg T90. Aha. Tök jó. Most megnézem csak a Les Paulokat, jó, a középsőt. P90-t is megnézzük. P90-es. Király. Klassz. Aha, és akkor gondolom ezeknek jön a torzítottja most. Igen, a következő a torzítottja. Nyaki.
és akkor a P90-ek. Kicsit többet időzöm néhány hangszínen, mely tetszik nagyon. Jó. Király. Na és akkor megyek tovább, mik vannak még? Aha. Itt pedig ismét egy Fenderes jellegű. Gondolom ez valami fantázia név. Még van egy fantázia név, amit... Igen, de tulajdonképpen együtt is hülyéskedtünk ezeken a neveken. Ez egy kicsit ilyen Jazzmaster Jaguar-szerű. Igen. Tök jó. Aha, ez meg valami grecses. Nagyon jó. A középső, vagy a következő bankban pedig, hogyha megnézzük, akkor itt ilyen jazzes hangok vannak, ilyen doboztestű. 335 jellegű. Hallom benne a testet. Nagyon jó. Állat. Most jön a H. H-bank. Itt ezek már torzítottak. Torzítottak, aha. Tök jó. Itt gondolom visszavettetek egy kicsit a tónból, ugye ez kicsit ilyen... Igen, ez a Clapton-féle kicsit. Ez meg az SRV Stevie Ray Vaughan-os, aha, tök jó. Aha. Ez meg egy kicsit mit emeltetek rajta? Ez kicsit olyan Queen-es is, meg nagyon, Jeff-Beck-es. nagyon szűk közepek vannak. Tehát egy kicsit azt mutatja be, mint hogyha ki lenne herélve a hangzás, és viszont nagyon meg van torzítva. Zenében viszont ez rohadt jó. Igen, nagyon átüt. Aha, itt meg egy neck driver. Bares. Szóval itt vagyunk, a melyikben is vagyunk most? Igen, most az i-bankban vannak a metálos. És akkor ezt tulajdonképpen ugyanabból az egyfajta torzítóból csináljátok, ami ott benn van. Tehát igen. Ott már rohadt kíváncsi vagyok én is.
Tök jó, hozzá. Mindenki által nagyon gyermekkorában imádott Metal Zone. Jó kis krémes ez meg a itt ez két nyaki. Hozza, nagyon vagány. És akkor mehetünk még tovább? És mehetünk egyre tovább, itt pedig fáz hang is igen, van, meg még egyéb torzítottak. Na nézzük, kezdjük innen. Tök jó közepek. És azért a gondolom, akkor itt persze az a lényeg, hogy egy kapcsolással itt bármit tudsz tenni, tehát olyat is tenni, hogy tiszta Telecaster, mit tudom, egy Metallica sound, akármit, vagy egy Metal sound, utána egy Hello Buddy jazzgitár, tehát bármit meg lehet csinálni. Igen, itt teljesen rugalmasan be tudod bármilyen sorrendbe. Fáz. Király. És most végigmentünk ezeken a mintahangokon. Ezek voltak a prezetek tulajdonképpen. És akkor most megmutatom, hogy mi van mögötte, tehát hogy hogyan tudsz hangokat készíteni, és hogy ezek a hangok is, hogy ugye hogyan jöttek létre. Mit szólnál, ha kiválasztanánk egy hangszint, amitből meg akkor még legyen tök egyszerű, egy Stratocaster bridge pickupból. Az tökéletes. Akkor az A1-be. A-ra, tök jó. Vagy A5, azt hiszem A5. Így. Azaz, igen. És akkor itt, hogyha rámegyek, itt szépen van egy ilyen kis szerkesztő, itt azonnal bele is tudunk nyúlni a hangba. Itt az oldalsó részen látható a jelút. Aha. Most a pick-upokon vagyunk, pick-up keverésem. És ja, mert akkor itt te be tudod állítani a single coil, vagy a humbuckeresre állítod. Aha. Igen, egyrészt azt is, egy single coil vagy humbucker, ezt meg is nézhetjük most itt a bridge-en. Nézzük már, hogy akkor igen. Aha, és vissza. És ami ezen felül még egy nagyon jó dolog, hogy decibel pontosan lehet keverni a hangszedők szintjét. Például most felnyomom a nyakit is. Aha. És nagyon kicsit, ha nagyon kicsit visszahúzom a hátsót, csak egy pár decibelt, már nagyon más. Most kell drasztikusan csinálni nekem? Tedd visszafelé, ja, igen, itt meg a nyaki dominálni kell. Dominálni, de mégis a hátsónak a csattanása az benne marad, és ezzel, hogy ilyen finom arányokat változtattunk, nagyon jó be lehet lőni azt, hogy milyen legyen az atakja, tehát ahogy játszol. Igen, mondjuk abból indulunk ki, hogy tök jó, mert igen, értem már. Igen, és akkor mondjuk nézzünk egy ilyen állásra, benyomom az elsőt humbuckerbe. És ha lehúzod róla a bridge-et, hozzáteszed. Ez rohadt hasznos. És akkor a középsőre még nem is beszélünk. Akkor még a középsőt is berakom ezt humbuckerbe, és a középsőt single-t húzom föl. Játsszák kérlek. Várj csak, mi egyszer? Aha, tök jó. Igen, és akkor menjünk tovább, visszajövök ide a single bridge-re. Jó. És itt még egy dolog, hogy a jelszintjét a rendszernek, azt itt ez a volume hangerővel lehet állítani, és ez nagyon hasznos, mert meg tudod boostolni a jelet, tehát akár az erősítőt egy ilyen single coil hangzásra is nagyon meg tudod küldeni, hogy erre van szükség. Tök jó. A következő az egy EQ, itt paraméterezhető az összes sáv, ez 5 sáv van. A
Ha megnézzük, akkor ki lehet választani a középfrekvenciát, hogy mi az, amit változtatni szeretnék. Most átrakom 800 Hz-re, és nem csak a középfrekvenciát, hanem a sávnak a szélességét is 4 állásba lehet állítani. Most elkezdem ezt húzogatni. Aha. Csináljunk egy ilyen középkiemelést, most itt hagyom. Meg egy kicsit a magasokat is megmozgatom, a 3 kHz-et. Komoly. Hát nagyon sok mindent be lehet itt állítani ezen, akkor finom mozdulatokkal egyébként. Igen, és ugyanúgy a mélyeket is lehet. Itt a mélyeknél még van egy olyan eszköz, ami egy high pass filter, amit, ha beállítok 180 Hz-re, akkor 180 Hz alatti mélyeket mind levágja. Most ki van kapcsolva, és kérlek, ilyen mélyebbeket játsz, és abszolút. Igen, és akkor ha tovább megyünk tovább, és akkor itt a torzító rész, ezt be is kapcsolom, és akkor elkezdem a gaint fölhúzni, ahogy játszol. És akkor itt a torzítónál van egy magasabb, egy bright, meg egy high gain, azt ahogy játszol, elkezdem nyomni. Ugye egész nagy génig is el lehet menni. És ami még érdekesség, hogy itt van egy tiszta keverés, tehát a tiszta hangot tudjuk keverni a torzítottal. Ezt nagyon hasznos úgy használni, hogyha ezt felnyomod a tisztát, akkor hozzá tudod finoman adni a gaint, és akkor kis szört rakni. Aha. Fölteszed teljesen. Aha. Igen, itt olyan finom arányokkal egy kis szört tudsz rárakni, de közben megmarad a dinamikád, mert a tisztának a dinamikája megvan. Illetve itt is azt, hogyha viszont a gain van kiküldve, gondolom, akkor meg ezzel megint csak ilyen kis atakkosságot tudsz hozzátenni effektíven. Igen, meg azt is ugye bejön a tisztának a csattanása. Jó, figyelj, most állítsunk be egy olyat, miért megyünk tovább, hogy az legyen kiküldve egy kis tisztával, és menjünk high gainre. High gain? És így, aha. Jó, és egy noise gate-et is be tudok rakni, tehát hogyha az alapzaj sok lenne, akkor itt finoman be lehet állítani, hogy most csönd van. Tök jó. De egyébként, hogy leteszed, hallottam is egy kis zajt, úgyhogy ez igen, de most szerintem menjünk egy olyannal, hogy itt visszaveszem így, és a noise gate-et is kiveszem, mert utána majd szeretnénk mutatni a Pottival valamit. Ja, jó. De most menjünk tovább az EQ, a második EQ-hoz, ez a torzító utáni EQ, és az, hogy 2 EQ van, ugye a torzított előtt meg a torzított után, ez teszi azt lehetővé, hogy a torzított hangzást egy nagyon széles tartományban tudjuk változtatni, tehát akár a fázós hangot is létre tudunk hozni, meg hát metálosat is akár, tehát ez a kettőnek a kombinációjából van. És most elkezdem mozgatni a közepeket. Tök jó. Igen, most láttuk 1 kiló. És a magasakat is egy kicsit megmozgatom. És még egy eszközünk van itt, egy közép vagy magas vágó, ez egy speciális szűrő, ezt Pottihoz is lehet rendelni, tehát Pottival is tudod mozgatni, ezt is megmozgatom egy kicsit, hogy jó, nézzük. Király. Igen, ennyi. És hát nagyon sokféle mindent be lehet ezzel állítani, akkor így. És hogyha megvan így a hangunk, akkor mielőtt elmenteni, még annyit lehet csinálni, hogy el lehet dönteni azt, hogy a potencióméterek milyen csúszkákat mozgassanak. Aha. És akkor itt például a torzítónál a gaint is Pottihoz tudjuk rendelni, most a Pottihoz hozzárakom, és ráadásul úgy, hogy hangerő kompenzáltan, tehát van egy hangerő kompenzáció, az azt csinálja, hogy húzod le a Pottit, úgy majd nem a hangerőt, hogy nem fogy el a hangerő. Tehát most májtsuk el a hangot, egy új néven elmentjük, az lesz, hogy teszt. És itt a listánkból, ha kiválasztjuk, akkor már hozzá is tudtuk rendelni az A5-ös pozícióhoz, ahol az előbb volt. És ha a Tom Pottit mozgatod, akkor a gain változni fog.
Ez jó. Tök jó. Igen, és még egy fontos dolog a normál gitárokhoz képest, itt a hangerő, az egy master volume, tehát itt nem szól bele a hangszínbe. Tehát ahogy letekered, ugyanaz a hangszín fog szólni, és nem kell aggódnod, hogy elveszik a magas. Hát ez nagyon jó. Aha. Figyelj csak, még annyit nem beszéltünk erről a cuccról, hogy tulajdonképpen akkor ezt az egész koptatólapot kapja az ember, ahogy azt a általában bele szoktuk tenni az új elektronikákat, és akkor milyen áramellátása van ennek, illetve hogy kezd tölteni, mennyit bír, vagy ilyeneket még esetleg el tudnál nekem mondani? Igen. Tehát egyelőre ez most egy ilyen koptatólapra szerelve Fender Stratocasterekbe érhető el. Egy lítium-ion akkumulátor van beszerelve, amivel 8 óra nettó játékidő, tehát 8 óra folyamatos játékot ne akar annyit játszani úgyis. Igen, és a töltés az még nagyon egyszerűen történik. Van hozzá egy ilyen USB jack kábel, amit meg is mutatok, nagyon egyszerű. Tehát itt van egy USB vége, ez egy normál bármilyen töltőbe be tudod rakni, és ezen az oldalon meg egy jack, amit csak a gitárnak a bemenetébe, vagy kimenetébe, igen. Tök jó. Igen. Ez Baresz. Akkor ezt vissza is adom neked. Ha valakit érdekelnek bővebb információk erről a cuccról, akkor hol lehet érdeklődni? A honlapunkon, a bognarelectronics.com-on bővebb információkat lehet találni erről az elektronikáról, illetve meg is lehet vásárolni majd a webshopunkban. Tök jó. Gyerekek, ajánlom mindenkinek, nézzetek utána. És köszönjük, hogy meghallgattatok minket. Köszönjük szépen, ti. Csá!